Augusztus elején kezdték a felkészülést a nyíregyházi férfi kézisek, akikhez új játékosként Dobó Zoltán, Stáb Bence és a visszatérő Páncél Zoltán, Gidai Máté, valamint Nagy Levente csatlakozott. Az első időszakban az előnléti munka mellett sok taktikai edzést tartott a csapatnak Kaplonyi Zoltán, aki az év eleje óta felel a szakmai munkáért. A folytatásban aztán következtek az edzőmeccsek, amelyeken zömében külföldi csapatok ellen léptek pályára nyíregyháziak. A felkészülés második felébe ugye edzőmérkőzések jöttek, itt elsősorban szlovák, illetve román csapatokkal játszottunk. Itt is voltak olyan mérkőzések, amik nem úgy sikerültek, amit szerettünk volna, de természetesen ez még beleillik a felkészülésnek a menetrendjébe. A győztes, illetve a vesztes meccsekből is levontuk a megfelelő következtetéseket. Nyilván van még mit javítanunk. Én úgy gondolom, hogy ettől függetlenül a bajnoki rajtra kész vagyunk, vagy kész leszünk, már apró dolgok vannak, amiket még meg kell beszélnünk. A csapatkapitány Varga László sokadik felkészülését tudhatja maga mögött. A rutinos játékos is bizakodva várja a szezont. Hosszú volt, erős volt és fájdalmas is volt egybe, de igazából minden felkészülésnek a lényege szerintem, mint minden sportolónak, hogy a szeptemberi bajnokságra azt az edzés állapotot érjük el, amihez esetleg a meccsre fel tudunk úgy készülni, hogy nyerjünk. Kaplonyi Zoltán azt szeretné, ha csapat a stabil védekezésből indulva szerezne minél több gólt a meccseken. Ez szükséges ahhoz, hogy elérjék a célt, azaz a legjobb 6 között legyenek a bajnokság végén. Én úgy gondolom, hogy a védekezés az a legfontosabb. Tehát az, hogy egy masszív védekezés, egy jó kapus teljesítménnyel, és abból könnyű gólokat tudjunk lőni. Tehát nyilván könnyebb ezt, mint hogyha felátfal ellen kell küzdenünk körülbelül 50 percen keresztül egy mérkőzésen, vagy 40 percen keresztül. Tehát mindenféleképpen a védekezésre helyezzük mi a hangsúlyt. Ez kell minél jobban rotálni, hogy friss emberek jöjjenek be a védekezésbe, esetleg aki már megfáradt, ugye, mert támadás és védekezésbe is szerepet kap. És nyilván a fontosak azok a lerohanás gólok, amiket ebből a jó védekezésből lövünk. A nyíregyháziak a nyitófordulóban az Ózdot fogadják. A mérkőzés pénteken 18 órakor kezdődik a Continental Arénában.